éve, amikor készültünk erre a napra, kigondolunk egy forgató könyvet, hogy is legyen, hogy is történjen ez a mai nap, és arra gondoltunk, hogy először kiosztjuk a fizikát, tehát a hivatalos részét, akkor a mai napnak letudjuk előre. Természetesen ezek a bizonyítványok olyan jól sikerültek, hogy hát igazából is félig meddig hivatalos a dolog, a másik része öröm. Már a kitűnő tanulók lent megkapták a könyveket, illetve a közösségi munkáért rendszer. Még egyszer szeretnénk megköszönni neked és a szüleimnek is a sok-sok segítséget, amit ebben az évben, sőt nem csak ebben az évben, hanem eddig kaptunk tőletek. És szóljatok ránk, mert sok olyan dolog van, amit szerintem el fogunk felejteni. Tehát mindenki kap bizonyítványt. A bizonyítvány mellé mindenkinek jár egy ilyen évtized, amiben benne van a versenyeredményetek, azok a versenyeredmények, amiket ebben az évben értetek el. Tehát ez most mindenki kap ilyen évtizedet, illetve lesznek olyan lányok, akik az énekkarban szerepeltek, és és szintén ők pedig Erika nénitől, illetve igazgató nénitől kaptak egy igazgatói dicséretet, ez egy évzárós igazgatói dicséret, egy szép nagy sárga lapon, majd kapják a vizet. Ja igen, nevettek, hogy sárga lap, na ez nem olyan sárga lap. Képzeljétek, a mi osztályunkban olyan kevés sárga lapot kellett osztani, hogy felhasználták dicséretet. Azért ez teszünk egy sárga virágszójás. Én is nagyon szeretettel gratulálok nektek ezeknek a szép bizonyítványokhoz, nagy örömmel gratulálok a készülőknek, de mindenkinek, mert azért itt az utolsó meccsen, ugye, amit itt vívni kellett, a többi is a matek jegyekért, meg azért sikerült mindenkinek a győztes gólt belőni. Úgy emlékszem, ki nem hiába szurkoltuk, és meglettek azok a fránya négyesek, vagy azok a kardjutásnyira lévő, olyan elérhetetlennek tűnő matekötösök, úgyhogy már előre gratulálok hozzá, és egy jó tanácsot elfogadtuk, akkor jövőre egy kicsit hamarabb kezdjétek ezt az utolsó lejutást, és akkor lehet, hogy az első körben neveznek azok a jó. Kati néni közben megtaláltam, hogy összegyűjtöttünk rólatok egy-két jellemző szót, ami eszünkbe jutott veletek kapcsolatban, úgyhogy ennek kísérletében fogjátok megkapni a készüleket. Bizonyítványok most egy kicsit, tehát nem névsor szerint fogjuk osztani, hanem külön adandikok levelek kapnak, mert könnyebb volt így elhelyezni, egyszerű. És akkor Valda Esztivel kezdjük, jelezted. Rólad azt írtuk, hogy barátságos vagy, nagyon alkalmazkodó, ez a két szó, ami nem még sok-sok szép dolog eszünkbe jut. De annyi gyerek van, hogy egész volt. Igyekeztünk kiválogatni azt a valamit, hogy sok egyforma ne legyen. Jó, és szerintem megvan minden, igaz? Gratulálok. Koreográfián módosítani kell. Jó szűzsgrétik egy gyerek. És akkor nézzük azt, hogy nagyon talperesek, megbízható édesek kislányokra is gratulálni, és a sportcsiseréknek is különösen. És azt reméljük tovább is további tanulmányért gratulálni. Vegyetek már rá, gyerekek, egyet, mert mondtam, hogy elfogjatok rá. Szalontai Dorina, következő. Dorinak egy hat sárga lapot is, ami dicséretet akar. Gratulálunk neked. Megbízható vagy és kreatív is. Gratulálunk neked. Következő. Gyakorlatilag. Dalit Bencét keressük. Igen, neked ez az oklevéles közösségi munkádért jár. És ez egy nagyon jó indulatú, nagyon gyerekszerű, barátszerető, szófogadó is tudottan. Gratulálunk. Lilla gyerek. Pedig szerény vagy és érzékeny, de nagyon kedves. Gratulálunk. Gellérsz. Azért nagyon vicces, és egy nyílt szívű kis fiú ezt tapasztalt, hogy ez sokkal barátságos.
Hát kedvélyek jó az is kiegyensúlyozott lenni, és ennek állatleges lehetünk. Egy lelkiismeretes és megnyugtató egyébség. Jó volt rálépni a pillanat. Illik Miklós Benedek. És Benedek ismeret lemaradunk az előtt gyönyörűjénél. Kapversen, éles látókai, fejlett kritikai érzékelő. Fiatalemberrel van dolgunk. Végtelenben önbizalommal. Én is fejlesztem. Megbízható csupa báj, ezt már írtuk róla, és a nyugalomszóra Még téged nem engedünk el. Azért, mert gondolkoztunk sok mindenen, amikor összegeztünk, és summáztuk ezt a 4 évet, és gondolkoztunk, hogy ki az a gyerek, aki és ez szerintem, ha Brigi nem jött volna ki, akkor biztos, hogy őt mondtátok volna, mert ti azért ismeritek egymást is, és úgy gondolom, hogy amikor rá szoktunk kérdezni dolgokra, akkor úgy is szoktatok válaszolni, ahogy mi gondoljuk. Tehát ennyire ismerjük egymást, hogy ki az, aki a magatartásával, a szorgalmával, a társaihoz és a pedagógusokhoz való hozzáállásával mindig a 4 éven át példamutató volt. Sok ilyen gyerek van az osztályban, de még tőled, tehát még azért is kiemelkedsz a többiek közül, mert nem tudunk olyan alkalmat mondani, amikor te rád úgy kellett volna rászólni, hogy na ez a Brigihoz már rendetre szól, szóval már várjuk, hogy ez mikor történik meg, majd esetleg felsőben van. De és további könyveket kapsz majd ajánlani. Remélem, ez csak így szól természetesen, és ezt a könyvet pedig szeretném gratulálni hogy én majd a végén adok puszit, mert annyira... Főleg is, hogy akkor tekintsünk el, és akkor nézzük a következőt. Na, akkor ők voltak akik, de nagyon sok jeles, illetve nagyon jó eredményű gyerek van még az osztályban. És most szerintem már most névsor szerint menjünk majd. Valók Máté, gyere Máté! Hát egy nagyon édes, szintén barátságos, Latin Bencével nagyon össze tudnám hasonlítani, hogy 2 jó barátról beszélünk, akikkel nagyon jó kapcsolatunk vagyunk, és poénjaikon is nagyon jó barátságok. Gratulálunk a bizonyítást! Merényi Berti. Bizonyítsuk egy 4-es reméljük, hogy jövőre majd javítjuk. Többi 5-ös. Ez a jeles bizonyítvány, amiről az igazgató helyettes néni beszél. Ugye ez egy... Szeretettel, nagyon kedves, jó lesz. Gratulálok meg. Tudsz Móniki. Ide az szerintem rendben van, négyes csinálatosaink vannak, jó, ezt a szintet tartsuk. Nagyon ragaszkodó, állandóan lehetős elfogadó, kicsit de nagyon jó lehet. Budai Bálint. Bálintnak adsz még egy vizét, ez pedig a rajz bizonyítványod. Ezt odaadom először is. Nagyon tehetséges művész vagy, én már azt tudom mondani, hogy akár a művésznek is elvégedezni. Reméljük, hogy azért ebből majd az elkövetkezendőkben ezt kamatoztatjuk, ezt a tehetségedet. És a bizonyítvány fog. Ezen van. Egy művész palánta, aki rendkívül szerény és rendkívül csöndes. Tőled van egy biztos többet hallani a hangját. Fiúk, lányok, figyeljetek ide, mert az osztálytársak is van. Demszó Csaba. Barátságos, jókedvű, mindig jókedvű is hívott, sokszor nem előttetek. És nagyon jó elmű vagy, ezt a történetet elérték. Bizony bizonyos, azon megkapottunk a technikát. Éles Brenda. Brendának is csak egy 4-es mert a magatartásunk Ő volt az egyik, aki nem nagyon győztes volt, már is az előtt beszéltem. Nagyon kedves, nincs, de hát igen, majd nem azt hiszem, hogy ide lenne a fiat. Ővel elköszönhetünk. Gornya Bianca. Szintén egy nagyon csendes vissza,
és nagyon kedves. Kedves is Mindszintén nagyon kedves a Budapest kislányok, és izgalmas, de hát nem fog kibújni a bőjön, a létezik ilyen után. és a tevékenységben is a 4-es, 5-ös oly szakítva. Igen, de később viszont be, és a jelentet munkálni erősíti, illetve a magatartás, de az gondolom, hogy az életben vagy ez a magatartás és ez még kívül is lehetett a ezt szintén a jelesek tábor erősíti, mondják 4-es, viszont te kapsz egy sárgalapot is, ezért ad egy 4-es. és a színhangjáért, de nagyon büszkék vagyunk, hogy végig kipaszolunk és az életharcban. Gyere, Laura! Nyugodják, hogy csak el kellett nézni, és megnyugodni és nagyon jó és nagyon szinte is a élettáblás, és egy olajos továbbra is tartani a sportirányú a gyerekek egyébként vannak még dicséretek, esetleg egy-két gyereknél beírva a oldalra, majd nézzétek meg a 11. oldalon a oldalra. De majd ezt ráír. Sepsik Anna. Simon Benji. Hosszú a gratulálok Benji. Neked is azt mondja, hogy illetve az a látásról, egy kicsit év, oda figyelni kezdni kollégát. Udvarias és lányok kedvence, negyedik tapasztalat. Ezt is használta ezt. Pozíciót, vagy jövő évben figyeljük a Simon Világ. Világ. Szilágyi Soma. Soma ráérsz? Rendben van. Kérem, hogy olyan érted nekem. Mert Bencsónak is mondom, hogy sokat olvasni a nyáron. Minden nap reggel érdemes. Majd meglátjátok, hogy szívem olvasni jókat Csengés egy szerintem majd a
nyelven igen. Nagyon sokat gyanított színvonalmal, de is sok fontos dolgot szerettem volna nektek elmondani, úgyhogy néha legjobb. Kedves gyerekek és kedves szülők! Mikor május végétől már várjuk a centéket, akkor mindig arra gondolunk, hogy már mindig az év vége, és akkor egymással versengünk, hogy kivárja jobban a kaliforniai vagy egyetem. Ebben az évben ez nem így volt. Én nem vártam ezt annyira, szerintem Katalin is, mert valahányszor arra gondoltunk, hogy közeledik ez a nap, akkor tudtuk, hogy annyival kevesebbet lehetünk már együtt lehetett. És viszont visszavonhatatlanul eljött ez a nap. Nagyon nehéz, közhelyesnek tűnő mondatok nélkül elmondani az embernek a mondani valóját, de mégiscsak igaz az, hogy bármilyen csilészek vagytok, nagyon nagy boldogságot bejönni napjainak közébe. Minden nap örömmel és szeretettel fogadtatok, és öleléssel, meg mosollyal, úgyhogy ezt soha nem fogom elfelejteni. Szívet melegető érzés volt minden egyes díjkiosztó, ez a mai is. Ti értetek el fényes eredményeket, és mindig nektek tapsolhattunk. Hatalmas büszkeség volt mindig látni benneteket, ahogy napról napra ügyesedtetek, amire felérünk. Szép kihívás, de remek élmény volt veletek egy ott alvós buli, alvás nélkül rejtetlen. Vagy egy színlapodaki kirándulás, most legutóbb, ahol már a 20 könnyesen nevettük magunknak, vegyétek, úgyhogy is könnyesen nevettük magunknak. Kati nénivel, ahogy a Hindus összes verszakát elkezdték énekelni. És a több tucat névtag után, ugye, ami mellett legény hivatásos asszonykórusnak is becsületére vált volna, szerintem igencsak néztek az anyukák, hogy ti mennyi névtag tudtok, és mennyire szeretitek énekelni. 4 évvel ezelőtt szeptemberben így Kati nénivel azt gondolom, hogy nem is sejtettük, hogy milyen szerencse ért bennünket, hogy veletek lehetünk, és titeket kaptunk meg. Hogy napról napra megismertünk benneteket, tudtuk, hogy a világ minden kincsért, és azt mondjuk. Mi már nincsen jönni senkire. Bocsánat. 31 másodnyilyen kópélyos. Kezdjük kihagyom. Nagyon nehéz elbúcsúzni tőletek, a szüleitektől is, tőlük is akiknek annyi mindent köszönhetünk, és szeretném látni már. De az az igazság, hogy ilyen összetartó, én azt gondolom, hogy ezt minket ide hozzatok, hogy ilyen összetartó osztályközösségünk és szülői közösségünk nem volt még, pedig volt már ilyen, de azt gondolom, hogy közétek tartozni mindenki tiszteletet, aki köztetek van, és sajnálhatja, aki nincs köztetek, mert csak jól érezteti magát mindenki, és biztos, hogy nagyon jó nektek is, meg nekünk is veletek együtt örömmel tenni a gyerekeitekért, vagy talán mondom, hogy a gyerekeinkért. Nem akarok túl patetikus lenni, de azt gondolom, hogy ez igaz. Nagyon-nagyon nehéz elköszönni tőletek. Szerintem most még fel sem fogjuk igazán, bár én már most kezdem úgy látom, hogy már csak most vagyunk együtt. De ez majd szeptember 2-án lesz kézzelfogható, amikor nem ide fogunk belépni, ti se ide jöttök, és mi se ide jutunk majd ebbe a tanterembe, és ránk is majd egész más kis arcocskák, meg szempárok néznek majd vissza kíváncsian. Pedig ezt megbeszéltük már az utóbbi hetekben, amikor ölelgettük egymást, és már néha szomorkodtunk, hogy valójában nem háborúban megyünk meg meghalni, hanem majd egy új tanév kezdődik, és mindenki éli majd tovább az életét, és látjuk egymást, és találkozni majd. És megtaláltuk minket, a címet tudni fogjátok, úgyhogy gyertek, hogyha jó kedvetek van, vagy ha választotok, megosztani való titkotok van, és ránk bíznátok, vagy gyertek csak úgy helyzetekbe. Visszavárjuk titeket, mert ti egy felejthetetlen társaság vagytok, és soha nem is tudnánk elfeledni benneteket. Rettenetesen fogtok hiányzni. Nagyon szép vakáció nektek. És majd Katrine elmondta a könnyebb szövegét, meg gondolom, hogy neki sem lesz könnyű, akkor azért, hogy ne sírj és grívj, mert nem ezt tervezzük valójában.
akkor ha még bírjátok türelemmel, akkor egy-két vicces dologgal még megőrendeztetnék benneteket, hogy jók legyen várjuk el. Ilyen mivel beszéltünk telefonon, mondta, hogy hát összezette a gondolatait, le is írta. Mondom, én nem írtam, legondoltam, hogy elég beszélni. De aztán arra jutottam, hogy lehet, hogy jobb lenne mégiscsak leírni, és már most ugye megmutatkozik, hogy dadogok össze-vissza, úgyhogy én is megpróbálom elolvasni. Remélem, hogy nem lesz szünet. Tehát sokat meséltem már arról, hogy az én általános iskolai éveim nem voltak feltűnő szépek, leginkább a tanáraim miatt. Amikor pedagógus lettem, elhatároztam, hogy az én kezeim közül nem került olyan gyerek, akinek miattam vesznek rossz élményei az iskoláról. Ez alatt a 4 év alatt is ezt szerint próbáltam létezni köztetek. Szerencsés vagyok, hogy megismerhettelek benneteket, mert nem volt számomra megerőltető munka, de szerint az elhatározások szerint se lehet. Kedvesek vagytok, ragaszkodók, viccesek, jólelkűek, néhányan szerények, néhányan tele önbizalommal és bizonyítási vággyal, vagányak, csertesek, szitartóak és még sorolhatnám. De leginkább szeretetre méltók vagytok, szerencsés szülők, szerencsés gyermekei, akiket volt szerencsék ajándékba kapni egy kis időre, és akiket most tovább ajándékozunk. Szeretném megköszönni nektek ezt a felezhetetlen 4 évet. Ne felejtsetek el bennünket, gyertek, látogassatok meg minél többször, de a legnagyobb örömet akkor szerzitek majd nekünk, ha a felsős tanároktól továbbra is azt a sok jót halljuk majd rólatok, amit eddig is. Köszönöm a szülőknek, hogy mindig bizalommal fordultatok felé. Partnerek voltunk a nevelésben. Sokat segítettetek, nélkületek ezt nem ment volna. Ennyit írtam össze. Természetesen Judit már elmondott előttem nagyon-nagyon sok mindent, és én ezt tudtam, hogy el fogja mondani az én gondolataimnak is. Így kibírtam sírás nélkül, de ez nem biztos, hogy sokáig lesz. De most, hogy tovább, hogy ne is pityeredjek el, ezért most térjünk egy kicsit akkor a vidámabb dolgokra rá. Aranyköpéseket gyűjtöttünk össze róla, vagy tőletek, amiket a 4 év alatt elejtettetek. Judit néni összeírta ezeket, és most ezekből olvastuk fel egy párat. Például Villanásra egyszer Petra elképzeltem, hogy a bablevesben Védő Gerső láttál. Isten, ebben a levesben szipas fogak van. Ez a jó voltából. Sokszor mondtam a gyerekeknek, apukámnak a szavajárása, hogy hát kislánya végig az arcodról a bőr miatt. Én ezt is mondtam a gyerekeknek, és akkor Csabi, ő meg Juditnének mesélte, hogy Juditnének égettük a bőrt Pati néni. Valami mondtúságot csináltak. Tudod velem egyszer, lehetek majd a párod a sorakozóval? Annak, hogy persze, meg ha még megeszel 3 kanál főzni. 4-et. Gyerekek sokszor úgy gondolom, hogy amit nem értenek, azt olyan szavakká írják át, ami értelmes számukra. Így lett a magánhangzóból Bianca számára magányhangzó. A gyóntató székből Bencének pedig nyomtató szék. Ez nagyon már szerelem az első évben. Még elsősök volt, hogy szerintem ők már nem is emlékeznek erre a románcra. Különösen, hogy hiába dőlt az első kérdés után, Petra megkérdezte Árontól, hogy nem zavarálom, ha megkérdezem, hogy leszünk-e szerelmesek? Áron diplomatikusan megjegyezte, hogy sajnos nem segítem. Hál' Istennek, el szokott halandozni máshol, vagy igen. Mindig valahol máshol jár a gondolatod, és a magyarázat erre azt mondja, épp belemegültem a nyelvsamba. Ja, bocsánat, ez nem is ez csak volt, de Zsófi hatására. Épp belemegültem a nyelvtamba, amikor Zsófi azt mondta, hogy játszunk fel ezt, hogy merszed. És egy született rajztehetségről is emlékezzünk már meg. Szerintem sokan ismerik már a történetet. Első osztályban, amikor a pártikás időszak volt, és akkor rövid szavakat kellett elolvasni, majd lerajzolni, hogy a megértést ellenőrizni, és például asztalt, ágyat, őszintét kellett rajzolni. Simon Beniről híresült el az a cuki történet, de jött hozzám, hogy én nem tudok ágyat rajzolni, meg még sok minden mondta ő. Hát én még biztosan, dehogy is nem, és akkor nagyjából elmondtam, hogy hogyan kellene ehhez hozzáfogni. És
csinálgatta egyszer csak odajött, és azt mondta, hogy készen van. Hát tényleg akkor megörültem, és megdicsértem, hogy jaj, de ügyes vagy, látod, milyen szép lett ez az ágy? És között, hogy ez mi ágy. Arra, hogy mennyire átadnak a szavakat, Anikó néni nem továbbképzésen volt szerint. Elég nem segít van belőle. Még úgy megy hátra. Igen. Tehát Anikó néni nem továbbképzésen volt vető szerint, hanem kiképzés. És Laci nem fájja rá bent Lacinak, hanem fájja lába. Ilyen fájás volt egy-két cuki történet, Kinász bácsival kapcsolható össze. Ugye ezt tudott csucsukálni két edzés között néha, akkor érkeztünk, amikor úgy szenderget. Csani ide nyitotta az edzőibe, és akkor kifordult hozzám, és mondta, hogy Kinász bácsi eladott olyan ide. Megjelent a melegítőjébe, és akkor Csabika rá, ő szereti így megdicsérni az embereket, és azt mondja, hogy de szép Ignác bácsi felsője. Ignác bácsi csípőből válaszolt, látnál az alsó. Az első évből van nekem még két történetem. Ezt már meséltem többször, de azért most itt a szívük előtt is elmondom. Az első az volt, amikor ugye emesét már ismertem, Szamosfalvi emesét, és körülbelül egy olyan 3-4 percig kiabáltam már neki, hogy emese, ülj már le, amikor a nagy emese anyuka beszólt az ablakon át, ugye a rácsos ablakon, hogy Petra, neked szól! Nem értett, hogy miért szól, hogy emese, úgy már, de a másik pedig Kis Lillával kapcsolatos. Nagyon édes volt, szóláncot játszottunk ugye az első napokban, és akkor ő olyan kis visszafogott volt már akkor is, és a betűvel kellett mondani egy szót, hát ő azt olyan sok a betű szó volt már előtte, nem jutott eszébe egy újabb, mondta, hogy hát ő most ezt nem tudja, természetesen nem erőltettem tovább. Tehát ez az első óra volt. Eltelt 1-2 óra, kimentünk nagy szünetre, rángatja a ruhámat, hogy azt mondja, Kati néni, alma. És akkor a végére, amíg van türelmetek, környezetmutató kérdései, házi feladatban volt egy ilyen kérdés, Balogh Máté válaszolta meg, milyen felnőtt szeretnél lenni. És akkor is sorolta. Szép, okos, erős, rendőr, bátor. Ezek voltak, és aztán volt egy olyan kérdés, amire nem tudom neveket mondani, mert az osztály nagy része egyentetett ugyanazzal a kérdés, vagy választal válaszolt, a kérdés az volt. Mennyire tetszem magamnak? És mindenki azt válaszolta, nagyon viszont ilyen gyerek nincsen, hál' Istennek, viszont sok izzad gyerek, úgyhogy ennyit szerettünk volna, és örülök neki, hogy nem abba hagytam a sírásban, hogy ez nem látom egy darabig, úgyhogy gyertek majd hozzánk, és nagyon jó, nagyon jó, és minden is nektek is, meg azt szeretek. Szerintem itt vannak a gyerekek, és majd ők elmondják helyet, remélhetőleg fogok megjönni, és emlékeztetek tényleg a sok cselekedeteket, mindent szerintem az összeszülő nevében mondom, és nem akarok mert már ott az a rész sír, és nem akarok több mindent mondani. Köszönjük az ajánlatokat. Azoknak is, amik nem sírtunk, de azért sírtunk, mert nagyon tetszett, és azoknak is, amiken nagyon lelettünk, és köszönjük az utolsó szerepcsodálatot. Kérdezzük annyit, hogy csak annyira, hogy kicsit az asztalt arra, hogy itt a gyerekeknek legyenek kicsit helyes.
Ha így kezdődne minden új napon. Kedves tanítónéni, búcsút el kell most várnunk egy-két nap, és nem ide más osztályba járunk. Hálásan köszönünk minden jót és szépet, nem felejtjük a sok kedves iskolás emléket. Azokat se, akik velünk foglalkoztak és értünk, annyi fáradtságos áldozatot hoztak. Kedves tanítónéni, fél szívünk itt marad, mert aki jóságot vett, szeretetet ad. Voltam, a táblánál nyújtózkodtam, a ceruza ellenkezett, belül a kezemet fogtam. Úgy néztem a katedrára, mint szétoltoltál, a szemem róla leseredtem, minden szavát lekerestem. Mindig szent volt minden szava, nem volt kétség, nem volt vita, mindig példa volt előttem, tudtam, csak őt kell követni. Elindított el jó utat, tudom, merre kell haladnom, most elhagyom a szememben, tudom-e? És hozom, mit is mondom. Köszönetet, hogy adnak. A kis üregény helyettem mondja azt el, hogy szeretem. Azt kívánja, tanítványok, teljesüljön minden álmod. Kényeztessen el az élet, élj meg sok-sok boldog évet. Ezért között tehát nem véletlen szóval pedig véletlen. Megköszönjük mindazt, amit nyertünk, jónak szépnek 100 világát, mi kell tenni.
tanított minket. Ő tanított nekünk élni és elolvasni őket. Elültettünk néhány utat, és vestük, amit nőnek. Így nőttünk fel mi is szépen, mint kicsinke hajtás, és így lett a sok idegenből jó barát és pajtás. Napról napra táplál minket mosollyal tudással, megtanított arra is, hogy törődünk egymással. Lerakta az alapokat erősen válni, építgessük egyetőre, se ülesse válni. Hiszen évek uralában az a vár állít, mert a megtanultunk annyit tudni, ha sohasem víz el, és a tudást vegyel fontos, melyekben kevéssel. Éveken át gondjavaznánk javított a sok-sok hibát. Bővítette tudásunk, mentegette a hibásnak. Kézen fogott és megmutatta, hogy milyen szép a mi világunk, az ő szemével kezdtünk nézni, és ma már a magunkival látunk. Befejeztük a tanévet, köszönjük a segítséget, búcsúzunk, de nem felejtjük tanítását megkezdtük. Arra kérünk, hogy utoljára gondoljatok majd az osztályra, minden jót felejtsétek a szép emlékezetet. Azt is tudjuk, ez még nem minden, ez még csak a kezdet. Vágyom mindig új tudásra, jönnek, miért? Tanítasz, hogy szeretsz minket, kérjük a minket. Feladozták, sokat értünk, volt öröm és bánat, hálás szívvel nyújtjuk neked most a világszállni. Elsőtolják kis világ, ma ezzel minket, köszönjük a sok tudást, és a vidámminket. Szép
is 2014-ben is emlékezni kell rá. Az idézet pedig, ami a táblán is rajta van, és ennek az a érdekessége, ezt azért elmondanám, hogy mi Judittal ennyi idő alatt, hogy össze csiszolódtunk, vagy nem is tudom, hogy mondjam már, funkció. Szóval, hogy én a naptárra gondoltam az idézetet, és oda terveztem, Judittal pedig megbeszéltük, hogy valami idézet kellene a táblára. A kettőt egymástól függetlenül nem hittük el, amikor én megmutattam, hogy ezt gondoltam a táblára. Tényleg? Ez már majd igen. Szóval a szívjósága olyan, mint a napmelege életet ad. Csak a jóság a szeretet maradandó. Olyan akár a forrás. Minél többet merítesz belőle, annál jobban mozog. Az elmúlt 4 évben annyi szeretetet kaptunk tőletek, amelyből évekig elvitmezik. Köszönjük szépen! Mondja még? Ennyi szép gondolat jutott eszünkbe. És akkor ahogy ti utolsó éven szeretettel és nagy készülődéssel vendégül láttatok minket Anyák Napján, egy picit szeretnénk ebből egy kicsit visszaadni. Ott vannak a sütemények, meg innivalók, szerintem mindannyian fogyasztatok belőle.